Indul a következő sorozat, Tadzsikisztán, és egy kicsit Üzbegisztánba is átnézünk majd. Na hát most megint valami olyan jön, ami még nem volt. Elrepülünk Isztambulba, azután pedig Dushanbéba, Tadzsikisztánba. Köszönöm. Na, indulás Isztambulba. Három óra 57 van helyi idő szerint. Na, megérkeztünk Dushanbéba, itt mögöttem az egyes terminál épülete. Helyi idő szerint 4:30 körül van. Ilyen kellemes, hűvöses, nyári idő. Jó, azért nem hűvösen, kellemes. Először nem nyitotta ki a kártya a szobámat, de aztán jött a dezsúrnaja, minden emeleten van, mint a régi szovjet időben egy hölgy, aki az ügyes bajos dolgokat intézi, ilyenkor hajnalban is. És bementem, és mondtam, hogy hát itt lehet dohányozni, mert hát mondta, hogy hát csak az ablakban, nem azért kérdezem, hanem azért, mert nagyon büdös a szoba. Mondta, hát igen, meg is büntettük őket, mondom, ez tök jó, csak hogy lehetne egy olyan szobát szerezni, ahol nincs ilyen átható dohányillat, és akkor áthozott ide. Nem lesz túl hosszú ez az éjszaka, ugyanis 10-ig lehet reggelizni, szóval elég rövid lesz, de utána elindulunk és felfedezzük Tadzsikisztán fővárosát, Dushanbét. Itt vagyunk Dushanbéban, 36 fok van, és akárcsak Kurdisztánban itt is magyar zászlók fogadnak, majdnem, nagyon helyes. Gyorsan megpróbálunk behatolni a Régészeti Múzeumban, 4-ig van nyitva, most 2:30 van. Amennyit lehet, megnézzük arról, hogy ez a nép hogyan látja saját magát. A vezető. Itt is. Ez itt a Sportminisztérium, és itt a vezető is látszik, hogy olyan sportosan teniszezik, itt pedig fiatalokkal találkozik. Nemzeti Antikvitás Múzeum. Ez egy nagyon szép épület, mutatom. Nem, valószínűleg nem ez lesz a legjobb múzeum, ahol valaha voltunk. Itt van a kőkorszak. Szakóca. Ősember. Na jó. A mai Tadzsikisztán területén fekszik Hujand, ami a legkeletebbre fekvő Alexandria volt, vagyis Nagy Sándor maga után elnevezett városa, és ezt hívták Iszkandaria Eszkátának. Itt van ugye Görögország, a mai Törökország, Egyiptom, Irán, és itt tovább jövünk keletre, és elérünk ide a mai Tadzsikisztánba, és itt látható Iszkandaria Eszkáta, ma Hujandnak hívják, ide menni is fogunk később. Itt pirossal a makedónok kergetik a perzsákat. Nézzük meg, hogy micsoda fantasztikus dolog, hogy ilyen messzire Görögországtól, ugye itt már Afganisztánban és gyakorlatilag Kína, ilyen messzire elhozták a görög kultúrát. A Nagy Sándor halála után hellenisztikus államok jöttek létre, itt a Szeleukida birodalomnak a része volt ez a terület, és hát ilyen oszlopokat állítottak, mint Európában.
Egy nagyon érdekes múzeumpedagógiai eszköz figyelhető meg, a tároló mögé rejtett leírás. Tehát ugye csak megfelelő szögben, a megfelelően elkötelezett látogató tudja elolvasni ezt a szöveget, mert hogyha szembe helyezkedik vele, akkor ezt látja. Nehéz is összefoglalni ennek a térségnek a kulturális sokszínűségét. Ugye itt láttuk, hogy Nagy Sándor, Alexandrosz elfoglalta ezt a területet a perzsáktól, az Ahamenida birodalomtól. Utána több száz évig itt görög kultúrájú, görög többségű területek voltak, görögül beszéltek, görög isteneket imádtak, nagyon izgalmas, több ezer kilométerre Görögországtól. Azután jöttek a pártusok, a Krisztus előtti harmadiktól a Krisztus utáni harmadik századig, könnyű megjegyezni, és utána voltak itt kusánok, szogdok, szaszanidák, a hinduizmus, zoroasztrianizmus, a görög, hellenisztikus kultúra, és ez mindez nem lett volna elég. Itt mit látunk? Egy fekvő buddhát. Nem is kicsit. Itt látható az, amikor előkerült ez az óriás buddha. És azt is megmondom, hogy honnan. Ajinatepából, Ajinatepai buddhista kolostorból került elő. Ez az instant műveltség, amikor az ember elolvassa, vagy a just-in-time műveltség, az ember elolvassa a tablót, és mindjárt nagyon okosnak hiszi magát. Falfestmények Panjikentből, minden bizonnyal a szogdok védekeznek az arab támadás ellen, de aztán ez nem volt annyira sikeres, ugyanis mégiscsak muszlim uralom alá került ez a terület, amelyet példáznak például ezek a sírkövek. Egyben nagyon idegesek a nénik, hogy túl sokáig voltunk itt, pedig elvileg 4-ig lett volna itt, de igazából 3-ig legalábbis azt mondták, úgyhogy most már menni kell. Szereztem egy taxit, és még a Nemzeti Múzeumban próbálunk átjutni. Ez itt a Szomoni emlékmű, róla van most elnevezve az egykori kommunizmus csúcs, amely meg korábban Sztálinról volt elnevezve. Az egykori Szovjetunió legmagasabb csúcsa a Pamirban, a magas Pamirban. Iszmail Szomoni egy jelentős muszlim uralkodó volt, mindjárt találkozunk még vele. A róla elnevezett Iszmail Szomoni csúcs 7495 méter magas. Oda kéne átjutni. Olyan kazaksztános megoldások vannak itt. Itt épül az új reprezentatív negyed, gondolom. Az ott a parlament lehet, és egy hatalmas országzászló. És elvileg ez itt a Nemzeti Múzeum. Van nagyjából turulmadár is, és ott van egy hatalmas piros-fehér-zöld zászló. Ez egy szép, nagy, impozáns új múzeum. Hát azt hiszem, hogy ebben a hatalmas teremben mindjárt el is kezdhetjük a tádzsik ősemberekkel. Tehát itt egy neolitkori család, törzs életébe nyerünk be pillantást. Egyrészt itt a pattintott lámpakorból látható egy részlet. Ezek itt nagyjából 3000 éves jogarok. Kőből készült jogar vagy buzogány, hatalmi jelkép. Tehát ez nem egy váról indítható tésztagyúró, hanem egy buzogány vagy jogar. Érdekes, hogy itt ugyanazoknak a képeknek a restaurált változatai megtalálhatók, mint amiket láttunk az előbb a Régészeti Múzeumban. Ez a kép pedig önmagában nem túl értékes, mert a 60-as években készült, viszont Panjikent védelmét mutatja be, hogy az arab támadók ellen megvédték Panjikentet, de aztán az arabok elfoglalták 722-ben, ezt közben mutatom, ez egy Ahura Mazda faszobor, tehát a zoroasztriánus vallás istenségének a képmása. Nagyon érdekes ez a bajszos forma. Szóval az arabok elfoglalták végül 722-ben Panjikentet, és ami nagyon érdekes, hogy a tűz bizonyos részeit az ottani palotáknak konzerválta.
Ez látszik itt, kormos fa faragványok, de megvannak még 1300 évvel, 1400 évvel később is. Szóval ebben azért van valami szép és megható szerintem. Ja, emlékszünk a Régészeti Múzeumból arra a hatalmas fekvő Buddhára. Na most ő az Ajina tepei buddhista kolostorból való, ahogy azt megfejtettük, és így néz ki ez a modellje az Ajina tepei buddhista kolostornak. Ezt egyébként az 1970-es években tárták fel. A közepén egy hatalmas stupa, és ott, hogyha jobban megnézzük, ott van a fekvő. Ha megmutatom közelről. És itt még nem érnek véget az izgalmak, ugyanis rekonstruálták ezt a kolostort. És mindjárt nézzünk be, hogy mi van ott. Kéne valamit enni, mert konkrétan semmit nem ettem. Itt néz ki a múzeum. Ez konkrétan ilyen észak-koreai stílusú kép, de így nagyon 3D-s szarvas. Na, azt tök, hogy ilyeneket fogunk látni a Pamirban. Lehet, hogy nem lesznek ilyen sűrűn az állatok, de majd összeszedjük. Hiúz. Remélem, ilyeneket pont nem fogunk látni. Itt a második emeletén a múzeumnak egy nagyon szép ajándék látható. Lenin arcmásával ékesített váza, az üzbég nép ajándéka a tadzsik népnek. Orosz felirattal, ami arról tanúskodik, hogy 1974-ben adták ezt az ajándékot a Tadzsik Szocialista Szövetségi Köztársaság fennállásának az 50. évfordulójára. Hogyha kicsit idébb jövünk, akkor csak pár év telt el, 7 év, 1981-ben szintén az üzbég nép immáron Brezsnyev elvtárs arcmásával díszített vázával kedveskedett Tadzsikisztán népének. Köszi! Az ugye nagyon érdekes, hogy ebből az 5 közép-ázsiai országból, ugye, hogyha ABC rendben haladunk nagyjából, akkor így körbe tudunk menni, Kazaksztán, Kirgizisztán, Tadzsikisztán, Türkmenisztán, Üzbegisztán, szóval, hogy ebből 4 az türk nyelvű, török nyelvű hivatalosan. Ugye a kazahok, kirgizek, üzbégek és a türkmének, ezek a töröknek valamilyen verzióját, valamilyen türk nyelvet beszélnek, a tadzsikok viszont nem. A tadzsikok perzsa eredetű, perzsa alapú nyelvet, de mégis ugye Törökország itt is igyekszik aktivizálódni. Ez a térkép itt a Samanida birodalmat mutatja, és most ez nagyon bonyolult lesz, de próbálom egyszerűen mondani. Tehát ezen a területen alapvetően a perzsák voltak különféle birodalmakkal jelen, az Ahamenida birodalom, ez döntötte meg Nagy Sándor, utána egy ideig ugye görög hellenisztikus birodalom volt itt, ezek voltak a szeleukidák, utána visszatértek a perzsák egy másik formációban, ezek a pártusok, utána egy újabb perzsa formáció következett, ezek voltak a szasszanidák. Ugye a szasszanidák, meg ezek a korábbi perzsák is alapvetően zoroasztriánus vallást követtek, tehát ezt a tűzzel kapcsolatos tűzimádó vallást, Ahura Mazda, a jó és a rossz küzdelme, és így tovább. Utána viszont jöttek a szogdok, a kusánok és mindenféle egyéb népek itt a perzsák peremvidékein ragadták magukhoz a hatalmat. Aztán viszont jött az iszlám. Jöttek egyre keletebbre, és a 700-es évekre ezt a részt is elfoglaltak, és utána ez gyakorlatilag az Abbaszida kalifátusnak lett a része, tehát egy arab uralom alatt állott terület volt, és utána végül a szamanidák kerültek ki győztesen, és 892-ben került a trónra Iszmail Szomoni, aki egy jelentős figurája a tadzsik történelemnek, rátekintenek úgy, mint egyfajta honalapító, kicsit, mint mi István királyra, úgy tekintenek ők Iszmail Szomonira. Ez a Szomonida állam, Szomonida állam, ez már egy stabilan muszlim állam volt. Ez az Iszkoderi Mehrab, vagy Mihrab, ez a világ, itt a kiírás szerint, a világ legnagyobb fából készült mihrábja. Ezt én nem tudom ellenőrizni, viszont egészen fantasztikus, nagyon szép motívumokkal ellátott. Egyébként van még szvasztika is megtalálható ott lent.
a motívumok között. A mihráb a mecsetekben található fali fülke, amely a kiblát, a mekkai Kába szentély irányát jelzi. Efelé fordulva imádkoznak a muszlimok a mecsetben. És ezt még nem mondtam, hogy ez az iszkoderi mihráb, ez a 9.-10. századból származik. Tehát a magyar honfoglalás, államalapítás környékéről. Meg egy mixelt Kálmán szobrot is ráhelyeztek a tiszteletünkre. Jó, nem. Most egy merész ugrással egyenesen a cári, illetve szovjet időkhöz jutunk. Ugye az orosz birodalom a 19. század közepétől igazából a végéig foglalgatta el ezeket a közép-ázsiai területeket. Tehát Buhara, Szamarkand, Hiva, Kokand, ezek jelentős államalakullatok voltak annak idején, aztán szépen ezeket beolvasztották a cári birodalomba, majd a szovjet időkben ezekből a területekből először autonóm, aztán önálló szovjet szocialista köztársaságokat hoztak létre, Tadzsikisztánt, Üzbegisztánt, Türkmenisztánt is egyébként, és Kirgizisztánt, és hát ez rengeteg szenvedéssel és tragédiával járt. Buhara, ami egyébként Iszmail Szomoninak is a fővárosa volt, ugye Iszmail Szomoni, Szamanida uralkodóról beszéltünk az előbb, Buhara volt a főváros, és a tadzsikok ugye őt nemzeti hősüknek tekintik, és a mai napig Buharában, Szamarkandban nagyon jelentős tadzsik kisebbség él. Tehát ők úgy tekintenek ezekre a városokra, mint a perzsa, tadzsik kultúrának a központjaira, pedig ezek már más ország területén találhatóak. Ismerünk hasonló történeteket Európából is. Egy tankmodell, a 250. tank hadosztály ajándéka a tadzsik népnek. Így gondolkoztam, hogy nagyon törték a fejüket a 250. tank hadosztály, hogy mit kéne adni a tadzsik népnek. Most komolyan, mit adjunk? Tank. Jó. Egyébként ez is az. Szintén a 250-esektől, és szintén a tadzsik népből sokkal menőbb, ez nagyobb. Ez jobban néz ki, én ezt kértem volna a tadzsik nép helyében. És aztán a Szovjetunió összeomlik 1991-ben, és létrejön a független Tadzsikisztán. Láthatjuk a címerben, még továbbra is a szovjet időket idéző módon búza, másik oldal pedig gyapot. Szóval ez a koszorú veszi körbe a tadzsik címert, és ugye hát nekünk úgy tűnik, hogy magyar nemzeti színekkel van ez átkötve, ezek itt értelemszerűen a tadzsik nemzeti színek, és a következő teremben az immáron független, modern Tadzsikisztánt mutatjuk be. Az elnök úr Emomali Rahmonov eskütétele, az elnök fát ültet, az elnök vet, az elnök hidat ad át, utat ad át, alagutat ad át, iskolásokkal beszél. Igen. Emomali Rahmon elnök különféle kiadásokban. Itt van a búzamezős, búza és kenyér. Néztem először, hogy kinek a szobra lehet, ez az ilyen perzsa-szerű dolog, és hát valóban perzsa, mégpedig Kurusi Kabir, vagyis Kűrosz király. Ahamenida birodalomnak az egyik legnagyobb uralkodója, szóval Kuros. Ez is azt mutatja, hogy a tadzsikok milyen közeli leszármazást feltételeznek, illetve fogadnak el magukra nézve a perzsákkal, az ókori perzsákkal. Megvolt ez a múzeum is, tehát végül is az első napi penzumot nagyjából sikerült teljesíteni, holott egykor keltem fel helyi idő szerint, most 7:30 van, mindesetre ma még nem ettem semmit, úgyhogy most keressünk egy éttermet. Na, rahat. Na már is ilyen jó közép-ázsiai illatok jönnek. Egy ilyen szeparé kéne. De jól néz ki. Na hát ez nagyon izgalmasnak néz ki. Szökőkút, tadzsik családok. Nem tudtam elképzelni, hogy mitől vagyok ilyen energikus. Itt a nap végén egy étteremben, de aztán így jobban körülnéz az ember. Most már nagyon éhes vagyok. Na, kirendeltem a saslikot, meg valamilyen salátát, nyelvet, ja, meg egy vodkát.
Na hát ilyen kiszerelésben jön a vodka, konkrétan egy feles. Mindenki egészségére, ilyen Tadzsikisztán, és előre az útra. Nem fogom meginni egyből. Egészség. Ez a grécseski szalád, ez a nyelv, ez dinnye, az meg grúz saláta. Na jön a nyelvkóstolás. Tök jó. Na, itt van a báránysaslik, próbáljuk processzálni. Finom, kicsit száraz és kicsit ki van főve. Legközelebb ezekbe a szeparékba kéne jönni. De persze ez is jó volt. Itt az a vicces, hogy van elviteles saslik, meg elviteles fagyi is. Tehát, hogyha valaki nem akar ide az étterembe bemenni, akkor innen elvitelre kérhet, és ugye remek karácsonyi hangulat is van így már augusztusban. Mi kell még? És akkor Busanbe, bye-night. Zsírpecon mondjuk. Farhát. Tészta részleg. Ez jó, szovjetszki limonád. Itt nagy baj van, hogyha már az űrrakéta is kínai. Ez volt tehát az első napom Tadzsikisztánban és a fővárosban, Dusanbéban. A következő résztől kezdve elindulunk felfedezni az országot. Meglátjátok, szép lesz. Addig is iratkozzatok fel a csatornára.